beszéltünk, hogy a regény megmutathatom a templomnak a mennyezetét. Itt van egy kis kapu hozzá, és ez a menny. Pontosan. Most vagyunk a beltér, tehát a templom beltérnek a teteje fölött. Kicsit beljebb mennénk, akkor akár pont a csillár fölött lehetünk. Ha végigmennénk az egyik gerendán, akkor a szószék fölött. Tehát ez a csillárnak a leengedő szerkezete. Itt van két csörlő, amit legalább két ember kell, hogy tartson. Szépen fokozatosan lassan leengedni, illetve ott megy az áramkábel hozzá. Amikor leengedtük a padokra a csillárt, ott szépen ki lehet cserélni egyesével a körtéket, és utána cserélés után szépen lassan visszahúzni. Ez nem kis súlyú és nem egyszerű feladat, de időről időre muszáj megcsinálni. Ezek az óra ingái. Régen ugye minden nap fel kellett húzni az órát, és 24 órán keresztül az ingák leérkeztek, és ezzel működtették az órát, és másnap ismét harangozónak mindig fel kellett húznia az órát. Sajnos már több évtizede ez nem megy, korszerűsíteni kellene, és ahhoz, hogy a régi technikával működtessen, nagyon sok energiát és pénzt kéne beleölni, ezért is lesz új szerkezete, de a pontos időt még máig nem tudjuk, hogy mikortól nem működik az óra. Sokak szerint az 50-es, 60-as évektől, sajnos pontos adatunk nincs róla. Ez a régi óra szerkezet több mint 180, illetve majdnem 180 éves. 3 motor hajtotta már az újkorban. Ott láthatóak a drótkötelek, amik tartják az ingákat, és itt pedig van egy áttétel, ami egészen felmegy a toronyórához, tehát egészen az óralapokhoz, és azt még érdemes tudni róla, hogy ami az óralapok mutattak időt fönt a toronyban, azt az időt itt is mutatta ez a kis óralap, tudhatta az óramester vagy a harangozó, hogy éppen mennyi az idő fönt. Ezt sajnos már nem tudjuk működtetni, mivel nagyon ritka az a órásmester, aki ért hozzá, sőt nagyon drága és nagyon sok energiát emésztene fel ennek az újra működtetése, ezért lesz kikerülve ez a rendszer, és egészen csak az óralapok szintjén lesz egy új óramű, ami azt fogja irányítani. Itt vannak a harangjaink, 3 harangunk van, a legnagyobb a lélekharang, jobbra látható a gazdák harangja, a szekeres gazdáké, és ott pedig a jókai harang. A harangok felújítása nagyjából 2-3 évvel ezelőtt történt, amikor is lettek festve körbe az állványzat, és ki lettek cserélve a régi rendszerek mágneses meghajtásra, sokkal egyszerűbb és gazdaságosabb egy kongatás, egy harang meghajtás. A harangban látható nagyon szép díszítés, a lélekharangon itt van egy Nagy Magyarország címe, a másik oldalán felirat, illetve a másik 2 harangon is egy-egy felirat jelzi, hogy hová is tartozik a harang. Na, aztán ha bátrak vagytok, akkor menjünk fel. Akkor itt lesz majd a legújabb óra mű, ami fogja hajtani a 4 óralapon elhelyezkedő 4 óraművet. A régi technikát most láthatjuk, ahogy az alsóbb szintből följött a tengely, átadta a forgatást, és akkor a 4 óra meg volt folyamatosan hajtva egy géppel. Fölnézünk, akkor mi úgy hívjuk, hogy a fogpiszkáló. Innen fel lehet menni egész a torony legtetejére, ahol van egy csillag, illetve egy mag, és ott is ki lehet nézni, és talán az a legmagasabb pontja, mint a templomunknak, talán még a városnak is. Tehát 17-től április 28-áig minden csütörtökön
Délelőtt 10 óra 10 perces indulással és délután 15-10 perces indulással lehet jelentkezni a torony látogatásra. Jelentkezni lehet a megadott e-mail és telefonon, illetve személyesen a lelkészhivatalban. A program azt jelenteni, hogy egy olyan 10 fős csapatok feljöhetnének a templomba, megnézni a torony minden szakaszát, akár a torony tetejét, a harangokat, a régi óraművet, az új óralapokat, illetve az új óraszerkezetet, sőt a legbátrabbak egészen a MAK-ig följöhetnek. Minden óra 10 perckor indulunk ugye a turnussal, azért, mert az óra egészében ütni fog az óra, és ezért az nem kellemes élmény, amikor valaki a harangok szintjén hallja, amikor kong. Nagy szeretettel várunk mindenkit!